A karácsonyi szeretet, amit szívből kaptál, nem marad benne a jó kívánságokban. Az életre kelt, beléd költözöm, s minden nap veled lesz, nem vagy egyedül. Ez a szeretet minden ébredésnél vár. Megfogja a kezed, elkísér az utcán, vásárol veled a boltban, és mi veled együtt dolgozik, végzi a feladatokat. Így a hétköznapok bármit is hozzak, bármit is teszel, ünnepnapokká válnak. Szeretettel köszöntöm karácsonyi ünnepségünk alkalmából megjelent kedves vendégeinket, Halmi József urat, Győrtelep község polgármesterét, Demeter Antalné alpolgármesterasszony, Bernát Tajos megbízott igazgató urat, a képviselőtestület megjelent tagjait, Keresztiné Szemán Szilmia, református lelkipásztor, Gergelyé Pincés Mónika, óvodavezető, az óvónéniket, a gyermekjóléti szolgálat és a polgármesteri hivatal dolgozói, az ápoló és gondozó otthon munkatársai, a kéz a kézben nyugdíjas klub tagjai, kedves tanárainkat, kedves szülőket, nagyszülőket és ünneplő közösséget. Műsoraink előtt fogadják szeretettel polgármester úr köszöntőjét. Nagy tisztelettel köszöntöm az ünnepségünkön megjelenteket, már-már hagyomány. Köszönöm, hogy elfogadták meghívásunkat. Köszönöm, hogy köszönhetem újra Önöket. Egy olyan éven vagyunk túl, ami nagyon sok nehézséget tartott, nem csak magának, az önkormányzatnak, az iskolának, hanem mint magánembernek is sajnos. Mi itt vagyunk, és mondhatjuk, hogy újra itt vagyunk, mint ahogy a karácsony kapujában. Szerintem az egyik legszebb ünnepünk. És talán többször elmondtam, hogy az a baj ezzel az ünnepel, hogy amit jelent, vagy amit ad, az csak így van, egy évrendszer fordul sok emberrel elő. Miről beszélek? A szeretetről. És a szeretetnek azokról a kapcsolódó dolgairól, amelyet magával hoz. A megbocsátás, az összetartozás, az egymásért való gondoskodás, és sorolhatnám azt a sok pozitív jelzőt, amit hoz a szeretet. De legalább egy évben egyszer. Ha nem többször, szent este 25-én, 26-án megállunk, és azt mondjuk, hogy állj. Mindenkit szeretünk. Senkire nem haragszunk, és megbocsátunk mindenkinek, akik ellenünk tettek rosszat, vagy nem olyat, amit mi el tudunk fogadni. Az év arról szólt, hogy összefogtunk, sok olyan csodálatos dologba kezdtünk bele, amely azt gondolom, hogy később felnővő gyermekeink, unokáink fognak használni, és fognak szeretni. És mikor ideérünk karácsonykor, és nem csak azért várjuk, mert hogy háromnak tudunk egy kicsit pihenni, hanem azért, hogy együtt legyünk a családdal. Mert hogy egész évben ez nem sokszor fordul elő. És várjuk ezt az ünnepséget. Mert hogy nagyon sok emberrel itt találkozunk. De legalább egyszer egy évben. Mert ha ez se lenne, akkor sokkal szegényebbnek lennénk. De szeretném megköszönni mindenkinek azt a támogatást, amit akár felénk, önkormányzat, testület felé, akár intézmények felé tett. Köszönjük szépen, és számítunk a jövőbe is ezekre a támogatásra. Én szeretném megköszönni munkatársaimnak, a képviselőtestületnek, intézményvezetőknek. Igaz, az iskola már nem annyi intézményünk,
de mi úgy kezeljük, mint amilyenk lenne. Az iskola pedagógusainak, gyerekének mindazt a segítséget, amit a település előrehaladásáért tettek. Köszönöm megbízott igazgató úrnak, hogy egy nehéz helyzetbe vállalta, hogy viszi tovább az iskolát. És tavaly is itt voltak, bár nem köszöntöttük őket, a szociális intézmény, a bentlakásos, állami fenntartású, mindenki csak úgy tudja, szociális otthon, de ennél bonyolultabb a neve, vezetőjét, Adja Anné Tündét és Pecséri Edittet, aki valamikor Györteleken tanított. Bár a pedagógus társa nem ismerte meg, de ez nem azért van, mert megöregedtek, hanem eltelt 30 év is, mennyi emberrel találkozunk. Lehet keveset mondtam. Én kívánok a ma estéhez örömet, mert hogy ez is csak egy ételszer van, hogy leülünk, és végignézünk egy darabot, gyerekek előadását, és felidézzük a saját gyermekkorunkat, a gyerekkori karácsonyunkat. Nem hiszem, hogy sokan színházba, vagy bármilyen kulturális rendezvényre elmennek egész évben, ezért is jó a karácsony, és még mennyi mindenért. Én mindenkinek kívánok áldott, boldog karácsony, és egy eredményekbe gazdag, sok egészséggel boldog új évet. Köszönöm szépen. Meleg, kipirult arcát, s tovább csicsereg.
kicsi gyermek lett, gyenge és szegény. És ott aludt az állatok helyén szűk istállóban. Nem is érthetem, milyen meleg ágyacskám van nekem, pedig csak a te testvérkéd vagyok. És ő az Isten fia, ő a legnagyobb. Szalmán feküdt, amikor született. Ugye testvérkém, nagyon szeretem. Kint, csillagfényes hideg estetén, bent, testvére mellett, kislány beszél. Ott sem nyughatott szalma fekhelyén, futniuk kellett ének idején. Halára keresték a katonát, milyen keserves útjuk lehetett. Ugye testvérkém, nagyon szeretek. Ugye szeretek? Ugye szeretek? Nem bírja már, el kell rohannia. A jászolban fekvő Isten fia, karácsony esti képe kergeti. Felettem, és most nem feledheti. Most a szeméből könyvre könyv akad. Vágyakat ad, kínzó vágyakat. Elmenekülne még, de nem lehet. Most utolérte, az a szeretet. S míg a szívébe égi béket ér, mintha körül a hólepet fehér tető, utak fele távol zene, angyalok tiszta hangja zengene, szíved szólongató szép éneke. Szegény lett érted, ugye szereted? Jól tették, hogy eljöttek látni a mi ünnepünket.
Cseng a dalunk, zeng a versünk, örüljenek együtt velünk. Ennek a szép szigórának, kis Jézuska áldásának. Hallgass a nagy erdő, domb levél nincs rajta, vázó bobásággá, ó, pihet a karja, ó, pihet a karja, védi altatgatja, tavaszról álmodik, ágabok a gajja, csak a tűlebelű fenyő üdezölje, virraszt hóban, fagyban, szint hím ez a földre, szint hím ez a földre, mind frissebb, vidámabb. Valami nagy titka van a fenyőfának. Toboza csöndesebb, mint a madár szárnya, mintha csillag húlna, mintha lepke szállna. Szirom a rózsáról, hangtalan száll a hír, fenyők tobozáról. Készüljetek, fenyők, ha virrad a húlna, vigyetek örömhír kicsiknek, nagyoknak. Kicsiknek, nagyoknak, országnak, világnak. Messze a nagy erdőn éltek kis fenőfa. Nem volt szép virága, nem volt sűrű lombja. Szomorúan nézek szét, erdőnképpen tájon. Nem lát meg senki sem, hiába is várom. Ó, ha szép lehetnék, de gyönyörű álom. Elmúlt a nyár, az ősz, elérkezett a tél. Hópelyhekkel játszott a fagyos téli szél. A kicsi fenyőfa szívét bánat látta. Nem leszek szép soha, hiába, hiába, de nincs csak kiállni, embereket látok. Ugyan mit keresnek, nincsenek virágos. Ágak között a szél, fütyülve musikál. Hol lepi az erdő, csend, honnan jut a táj. Az erdőben vidám kiáltozás hallik. Apám, édesapám, megtaláltam, itt mi? Édesapám, jöjjön, hol a kis barátom? Ne keressük tovább, itt egy fenyőfágoda. Zuzmorás az ága, szép zöld a levele. Jöjjön, édesapám, menjünk haza vele. Jövök, fiam, lányom, hozom a kis barátom. Együtt jöjjön haza ezt a kis fenyőfágot. Szabad-e bejönnöm? Zöld fenyő vagyok, kicsiknek, nagyoknak, békés jó napot! Jó napot, zöld fenyő! Régen várunk rád! Maradj itt mi nálunk, díszítsd a szobát! Nincs tartalmágom, egyetlen dobozban, a távoli erdők üzenetét hoztam! Zuzma, díszítsd, dobozt ágnak, maradj itt mi nálunk, ismerátok szállt! Szeretettel jöttem, szívesen maradok! Hogy veletek töltsem egy szép ünnepnapot. Állj ide középre, feldíszítünk szépen, te leszel a legszebb a földkerekségen. A kis fát kivágták, elhozták hozzátok, így lett karácsonyfa szép zöld fenyőfát. Rajta csillogó víz, aranyalma dió, alatt a sok játék, minden mi szép mi jó. Ő lett a világnak legboldogabb fája, így teljesedett be a fenyőfa álma. Nagy de pompás fa, az öt fenyőfa, csak játék a jaj, de pompás fa. Minden ága ég, gyönyörűen ég, sok kis gyermek vigyázz.
magasan lettél, lám én vicces vagyok. Jól fel kell ágaskodnom, hogy megcsodáljalak. Álmon is sem lehetszem a rángaló ágakat. Úgy vártalak karácsony, esték legszebbike, fény szeretett ajándék, szállongó hópihe. Benyelj ágon, madárszárnyon, megérkezett a karácsony. Messziről jött meleg délről, napcsütött a föltekéről. Jött északról, patronából, rénszarvasos habastájról. Jött keletről, jött nyugatról, nyomában harangonokszor. Sok napon át jött sok éjjel, jött szelekkel, hópihékkel. Kocsin is jött, jött repülőn, köves úton, havasdűrön. Könnyű szánon csengettünk be, a szíveket egybefűzve. Mondott hit a pásztorokról, csillagokról, jászolókról. Kísértésről Máriáról, a híres három királyról. Szeretjányán fenyőágon, megérkezett a karácson. Fogadjuk meleg szobában, friss sültekből vacsorával. Ünnepeljünk, marasztaljunk, ének szóval megasztaljuk. Ma mindjárt nénik bácsi gyermeket, üdvözöljük a kis Jézust, ki a napon született. Gyertek, gyertek játszolához, a sok gyertya már ragyog. Fent az égben üdvéreket, zengenek az angyalok. Harag, panasz, keserűség, szálljon messze a napon, szerint csendes megnyugvassa, elküldjön a fájdalom. Gyertek, gyertek valahányan, kicsit nagyok öregek, szeretettel, békességgel, telik meg a szívetek. Karácsonyfa fénylik ragyog, örüljük hát gyermekek, örvendjetek velük együtt, mindkik hozzánk köztetek. Ragyogjon fel a múl fénye, nektek is volt kisfátok, a Jézuska, hát nem is. A Jézuska érkezését szívdobogva vártátok. Az a régi karácsonyfa, az a régi szent meleg, dobogtassa meg magunkra, emlékével szívetek. Betlehem jászolajon, legyünk mind-mind gyermeket, áradjon ránk égi fénye, az Isten szeretet. Szép ragyogó karácsonyfa, megérkeztél végre. Állás szívvel, nagy örömmel, tekintünk az égre. Áldott legyen a Jézuska, aki nekünk küldte, aki gondol, mindig gondol a jó gyermekekre. Jó Istenünk, kérünk téged, nézze ránk most már. Áld meg mint a szüleinket, s mindenkit hívva. Szeretett ünnepet, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb, ünnep a világon. Míg örömlám gyúl ki, zöld fenyői dányát, ringatózik lelkünk, boldog béke szárnyát. Földerül az arcunk, mely imént borongott, elfeledünk búvat, minden földi gondot. Vidámság mosolya, csillog a szemünkbe, nevető angyalok,
szállnak a szívünkbe. Ma minden kicsi ház, a Jézuska háza, szíve örömének tündöklött tanája. Sehol szomorúság, ránk hulló árnyéka, itt is ott is csak fék, angyalok játéka. Kedves tiszta ünnep, ragyogó karácsony, nincs nálad szebb ünnep ezen a világon. Te vagy az üveg nap, a küzdelmes évvel, mikor csak szeretünk a fenyőt kövében. S mintha az a sok fa egyetlen fa volna, az egész világon betakarná lombja. S mintha az a sok szív minden nagy szív volna, egymásra hajolva mindegyütt dobogna. Itt ismét küszöbön a drága szent este, kis színem készenek, hófehérre festve. Dogák a szememben, örömben kigyullad, mosolygó sarkam, dar-dar a zenk hullad. Így várom, fogadom, hófehér szívemben, az édes Jézuskát, karácsony szent este. Így zenke glóriát, bő áldás öregbe, angyalok karával, karácsony szent este. Nagy ünnepet ünnepel,
a mennyei nagy királynak dicséretet énekel. Vele együtt örvendeztek, ünnepeltek a nagyok, minden szemben felragyogtak fényes örömcsillagok. Elhangzott a vers, az ének, az ünnepnek vége van, most mindenki otthonában, mert sietve boldogan. Gyermek szívek újongása, kísér minket ma haza, Jézus ott, hogy ki ne hűljön, minden házban tünnököljön, szent örömnek csillagot. Így kívánunk mindenkinek szép karácsonyi ünnepet, ölelje át szíveteket, hit, remény és szeretet.
Imádják szeretettel az iskola felső tagozatának Csavargó karácsonya című jelenetét. Míg a tanulók felkészülnek, kedves vendégeinktől egy kis türelmet kérünk.
barlangot, hiszen hamarosan itt születik meg az Isten fia. De ne felejtsétek, előre kell jeleznünk az embereknek a születését. És hogyan kell jelezni a születését? Hát így. Nagy örömhírt mondunk néktek, ma megszületik megváltótok Dávid városában. Ez lesz a jel. Találtok egy jászolba fektetett, befolyált gyermeket. Hé, kizarogott! Tán a barlang lakói, az ökrök és a szamara? Kedves jó állatok, pihenjetek még egy kicsit. Nem vagyok én sem ökör, sem szamar. Talán rossz helyre jöttünk. Fussunk innen! Te pásztor vagy? Hozzátok, csak este megyünk. De ne aludjatok. Úgyis felébresztünk semmit. Thank you.
se víz, és az élelmünk is fogytán van. Nekem már nincs erőm tovább menni. A fiam bármelyik órában megszülethet. Maradjunk itt, József. Isten majd csak gondoskodik róluk valahogy. Igazán jól helyeznek ők. Magunk vagyunk, nem zavarunk senkit. Elnézést, asszonyom! Sajnos ki kell igazítsam. Mi is itt vagyunk? Hát ti kik vagytok? És hogyan kerültetek ide? József, hát úgy, hogy mi. Ők is fáradtak és szállásra van szükségük. Elférünk mindnyájan. Van itt elég hely. Szegény hajléktalan csavargók vagyunk. És ti honnan érkeztetek? Názáretben lakunk. A császár által Gír népszemmel lakunk Betlehembe, de a városban már nem kaptunk szállást. Ezeknek a mai császárlóknak sincs jobb dolg, mint hogy jól megvándoroltassák a népet. Ideóra vacsorához láttuk. Van valami élelmet? Alig maradt valami, és a gyermek is hamarosan meg fog születni. Mondjátok, elmennétek a pásztorokhoz, hogy egy kis tejet kérjetek tőlük? Ma éjjel szükségünk lesz rá. Hogy ne mennénk, szaladunk, nem sokára megjövünk, és hozunk mindent, amely csak szükségetek van. Legyetek áldottak, jó sávot a kérdés.
látok, ott van a gyermek. A csillag még most is fölöttünk áll, fényesen ragyogva. Ez a gyermek csak ugyanaz, akire vártunk, de mit adjunk neki? Talán egy bolocskát. Megörültél, egy csacsomő nem iszik ilyeneket. Téged aztán egy percig sem lehet negyedül hagyni a gyereket. Évek óta várod, most meg borralitatnád? Nekem csak egy ostob iska van a zsebembe, de tudod mit? Én ezt adom neki. Vigyázz rá, aztán ha felnőtt, taníts meg vele faragni. Derék emberek vagytok, a fiú nevében is köszönöm. Ismét érkezik valaki, nem is egy ember. Hárman jönnek, s mind ebbe az irányba. Megint volt zsák Afrikából indult. Afrikából indult, megint Boldizsár. Gáspár is elindult. Gáspár, megint Boldizsár. Betlehembe értek. Betlehembe értek. Kibontották batyújukat. Mannát etegértek. Hosszú volt az útjuk. Igen megéheztek. Igen elfáradtak. Megették a mannájukat. Egy morzsát se hagytak. Veszi útról jöttünk, a csillag útját követve. Isten küldöttét, az új királynak. Nem érkeztünk üres kézzel. Ajándékot hoztunk neki, aranyat, tömjét, mirhát, hisz a királyi sarhoz ez illik. Amikor útra keltem, nem tudtam még, hogy meddig tart a vándorlásom, és célhoz érek-e. Most a gyermeket látva már tudom, hogy a csillag a nagy király bölcsőjéhez vezetett, kinek tisztelet, dicsőség és imádás legyen mindörökkön örökké. Thank you.
ahogy a régi nagymamák, s ha láttam, apánk nem figyel. Esténként súgva kezdte el, tedd össze így a két kezed, így teszi minden jó gyerek. Szomorú szemmel végig mért, s nevettük, Isten tudja miért. Nézd csak fel! Az ég magas, bár azt mondják, és mindenkinek nyugodalmas jó éjszakát kívánok!